Nostradamus asztrológia szoftver most 25 000 forintba kerül, ha ön vásárol egyet, horoszkópját ingyen elkészíteni. Tulajdonképpen a horoszkóp elkészítése történhet személyesen, vagy interneten, Skype-on keresztül. Ide sem kell fáradnia. A szoftvert használva egész életében, ha döntéshelyzetbe kerül, sikerül megfelelően döntenie. Nézzünk egy példát. Teszem azt, jövő hét kedden tárgyal a leendő munkaadójával egy állás elnyerése ügyében. Nagyon jó lenne az állás, jó lenne elnyerni, csak nagyon nem biztos. Ma viszont kap egy fülest, hogy van egy másik állás, ami nem olyan jó, de nem rossz, mit lép? Ha erre a mostanira azonnal várják a választ. Nem tudja. Ezért jó a Nostradamus szoftver, döntéshelyzetben segít. Ilyenkor előveszi a szoftvert, megnézi jövő hét kedre, mit ír munkával kapcsolatban, megnézi a mai napra, mit ír munkával kapcsolatban. Látni fogja, hogy mára írja, hogy kedvező, jövő hét kedre, hogy kedvezőtlen. Magyarul azt jelenti, a mai napi ajánlatot kell elfogadni, a jövő hét keddi úgyse jönne össze. Fordítva, a jövő hét kedre írja azt, hogy kedvező a munkával kapcsolatban, mára azt fogja írni, hogy kedvezőtlen természetesen, ilyenkor a mait el kell halasztani, mert a jövő hét keddi összejön. Nagyon sokban segít önnek is a Nostradamus szoftver, és ráadásul ingyen horoszkóp készítés is jár hozzá. Nem túl nehéz kezelni. Írtam hozzá egy ilyen 40 oldalas, elég debil szintű tájékoztatót, könnyen meg fogja érteni. Ezt viszont kétszer ajánlom, hogy olvass el, mert nem túl könnyen fogyasztható anyag az asztrológia. Ezt elolvasva, amíg él, és amikor döntéshelyzetbe kerül, nem tud rosszul dönteni. Nostradamus szoftvert ajánlom önnek is.